hogy megtaláld elhagyott gyerekarcod, s magadból egy darabot újra visszahozzád. Új történetekbe kezdünk bele, új szereplőkkel és új lehetőségekkel. A közös történetünk azonban megmarad. Eligazít az új történeteinkben, és, komolyan hisszük, erőt fog adni a jövőhöz. És kik segítenek bennünket, a tanárainkon és szüleinken kívül abban, hogy megértsük a körülöttünk zajló életet? A barátaink, akik még várnak ránk, még összetartozunk, még erősek a szálak, s ez, reméljük, örökké így is marad. Van barátod? Nem felszínes barátnőre, haverra gondolok. Nem arra, akivel néha összejössz fecsegni, hanem arra, aki meghallgat. És akit te is meghallgatsz. Arra, akit éjjel 3-kor föl lehet kelteni. Te, bajban vagyok, segíts! És ő 4-4-kor már ott van nálad.